Köszöntöm nézőinket! Mai adásunkban a bűn megelőzésről fogunk beszélgetni stúdió vendégemmel, Kovács Jenőr, rendőr alezredessel, bűnmegelőzési osztályvezetővel köszöntöm Önt nálunk. Mai témánk tehát a bűn megelőzés. Én azt hiszem, hogy az egyik legnagyobb probléma, és éppen egy olyan probléma, ami több társ bűn ágat, hogyha lehet ezt így mondani, vonz magához az a drog. Milyen módszerek vannak a megelőzésre? Gondolok itt egyáltalán arra is, hogy felvilágosítások, és hogy tényleg tudjuk, hogy milyen kárt tehetünk magunkban, hogyha kapcsolatba lépünk ezzel a témával, vagy pedig már, hogyha tényleg megtörtént a baj, a büntetések. Igen, ezt szeretnék elkerülni, hogy olyan bűncselekmények követődjenek el, amelyeket kábítószer hatása alatt követnek el az emberek. Mi feladatunk elsősorban a bűnmegelőzés, és erre többféle módszerünk van. Ennek egyik alapvető módja az, hogy előadásokat tartunk, kezdve ott, hogy általános iskolákban tartunk ismertetőket, megfordulunk a középiskolákban, egyetemi hallgatók előtt beszélünk a drog káros hatásáról, sőt, eljutottunk már a katonák közé is ezzel a témával. Most ez a betegség, ez, hogyha már kialakul, maradva még mindig a drognál, akkor nagyon káros, ugyanis ezek a szerek nagyon drágák. Ezért alakulhatnak ki olyan bűnágak még, amik hozzásegítik az elkövetőt ahhoz, hogy hozzájutasson ezekhez a szerekhez. Ilyenek a kezdetben kisebb áruházi lopások, később lakásfeltörések, autólopások. Ezeket a bűncselekményeket hogyan igyekeznek elkerülni? Igen, pontosan jól említett a veszélyeit, hiszen de rengeteg pénzbe kerül ahhoz, hogy az emberek droghoz jussanak. Eleinte még a zseppénzből fedezik, később, amikor már függővé váltak, akkor követik el a kisebb, majd a nagyobb bűncselekményeket is. Tehát ez az egész egy beláthatatlan spirált vonz maga után, akkor, amikor valaki belekóstol a kábítószerbe, és eljut odáig, amit már az elmúlt heteknek a pesti eseménye is igazoltak, hogy ölnek, gyilkolnak a kábítószer miatt. Éppen ezt szeretnénk megelőzni a magunk módszerével, és hát ahogy említettem is, tehát előadásokon és magunk is szerény módjai alapján, lehetőségeink alapján kiadványokat készítünk. Ön behozott néhányat ide a stúdióban, hadd lássuk, hogy milyenek ezek a kiadványok, és miről szólnak, mire szeretnék fokozottabban felhívni a figyelmet. Mindenképpen a kábítószernek a káros következményeire hívjuk fel a figyelmet, és hadd jegyezzem meg, hogy elkészült egy kis kártyanaptárunk, és elkészült egy úgynevezett könyvjelzőnk is. A könyvjelzőt is, és a kis naptárat is egy gyermekek által elkészített rajzpályázat anyagából vettük, és nyomtattuk, és igyekszünk elterjeszteni a gyermekek között. Az egyik kiadványon ezt olvashatom, hogy vigyázzunk értékeinkre, iratainkra, egymásra. Mire gondolnak? Igen. Megmondom őszintén, amikor készült az anyag, és jött az ötlet, hogy mire vigyázzunk, akkor úgy automatikusan jött az, hogy vigyázzunk egymásra. Először fölmerült bennem az, hogy nem túl erőse, hogy nem túl fellengzőse az, hogy vigyázzunk egymásra, és akkor jött az élet, ismert, hogy az elmúlt hetekben Pécset volt egy olyan zsebtolvajlás, amikor egy üzletben az eladók fogták meg egy néni sérelmére elkövetett zsebtolvajlás elkövetőjét. Na most ez végülis rádöbbentett arra, hogy tulajdonképpen nem járunk rossz nyomon, rossz úton, amikor kimerjük mondani azt, hogy ne csak saját iratainkra, ne csak saját értékeinkre vigyázunk, hanem egy kicsit vigyázunk egymásra is. De picit figyeljünk oda másikra. Biztos, hogyha valaki szól, hogy zsebesek veszik körül, biztos, hogy jó néven veszi, egy kicsit talán ezt a közömbösséget, ami időnként bennünk van, ezt kellene egy picit feloldani talán. Önök, amikor, ugye, és egyáltalán, amikor bűnmegelőzésről beszélünk, akkor védenünk kell az ember élethez való jogát is. Székesfehérváron volt az a kezdeményezés először, amikor egy jól látható helyre helyeztek ki egy inkubátort, és azok az anyák, akik megtagadták a gyermeküket, ide betehették a babát, és így mondjuk mégsem egy szemetes kukába, vagy akár az utcára, vagy netán egy olyan bűncselekmény áldozatává vált volna a baba, ami megbocsátatatlan. Pécset is van ilyen kezdeményezés, hol van ilyen inkubátor, és
arra kérem, hogy egyáltalán beszéljen erről. Igen, valóban van Pécsett is. Tényleg borzalmas dolog, amikor megtaláljuk a kis gyermekeket akár kukába, akár szemetes zsákba betéve bokrok alján, akit az asszonyok, anyák eldobnak maguktól. Éppen ezért mi is úgy gondoltuk, hogy Pécsett megvalósítjuk, és szerencsére támogatóra találtunk a POTE orvosaiban, és az elmúlt évben a POTE gyermekklinikáján, amely található a József Attila út és a Bajnok út kereszteződésénél, kihelyeztek az orvosok egy ilyen inkubátort. Nálunk még nem történt gyermek elhelyezés ebben az inkubátorban, de én nagyon bízom benne, és remélem, hogy ha valaki késztetést érez, vagy el akarja dobni gyerekét magától, amit semmiképpen nem mondok, meg nem javaslok, de ha mégis, akkor inkább keresse meg ezt a helyet, és akkor oda tegye gyerekét, és helyezze biztonságba. Hogyan teheti ezt meg? Hogyan működik ez az inkubátor? Igen, szabadtalanul meg tudja közelíteni, senki nem veszi észre, senki nem látja, senki nem figyel fel arra, hogy ő mit visz. Be tudja helyezni az inkubátorba, és nyugodtan el tudja hagyni a helyét anélkül, hogy bárki megkérdezni őt arról, hogy mit keresett ott. A behelyezett kisbabát pedig érzékeli egy kis műszer, és orvosok azonnal mennek, és veszik, és helyezik biztonságba. Én azt hiszem, hogy ennek a műsornak a végén aktuális ez a jelmondat, ami az önök egyik kis plakátján is olvasható, hogy vigyázzunk értékeinkre, iratainkra, egymásra. Köszönöm a beszélgetést. Én is köszönöm.